ülő munkát végzők esetében elsődleges a megfelelő ülés és a megfelelő munkapozíció beállítása. Jellemző a hanyag, domború háttal való ülés, amely ízületeinknek egyenlőtlen terhelését eredményezi. Fontos a háti szakasz kiegyenesítése, a számítógép, laptop középre való helyezése, szemmagasságban, alkarunk megtámasztása és az egyenes háttal megfelelő derékpozícióval való ülés. Nagyon fontos a szék magasságának helyes beállítása, a medence és a térd egy magasságban való elhelyezése, illetve ha egy picit magasabb pozícióba kerül a medence, az is egy megfelelő ülési pozíció. Háttámla esetében nagyon fontos, hogy a széken legyen egy domborulat a derék magasságában, amelyre egészen hátra tudunk csúszni, behúzva az asztal alá teljesen a széket, megtámasztva derekunkat, megtámasztva könyökünket, alkarunkat, és magunk előtt elhelyezve a számítógépet szem magasságban. Az alsó végtagi keringési problémák javítására lábtartó használata javasolt az ülő munka során. Magunk elé elhelyezve a lábtartót, feltesszük mindkét lábunkat, fontos a térd nyújtott helyzete, és ebben a pozícióban dinamikus bokamozgásokat, fellemozgást tudunk végezni, akár gépelés közben is. Óránként érdemes egy pár perces aktív mozgást végezni a lábtartón, majd vissza lehelyezni talpra a lábakat.